Ennek a túrának a helyszínét is, mint általában, a térképről választottam. Ilyenkor a Google Maps és turista térkép alkalmazások összenézésével próbálok megfelelő útvonalat találni, attól függően, hogy mennyi időm és milyen kedvem van. Terratej környékét azért választottam, mert láttam, hogy van itt egy csomó forrás, és az út nagy része természetvédelmi területet érint. Bár nem azt kaptam, amit vártam, mégis nagyon szép úton mentem végül. A falut elhagyva a hegy meredeken emelkedik, és nagyon kopár, pedig a térkép itt erdőt jelez. Nincsenek fák, csak néhány halott fenyő, és néhány olajfa, inkább csak a cserje szinten látszik az életnyoma. Legalább 10 percet tartok már fölfelé, amire leesik, hogy egy korábban leégett területen járok, hiszen egy-egy útszéli fát megvizsgálva veszem észre, hogy mindnek fekete, elszenesedett a kérge. 2023. novemberében 2500 hektáron 2 napig pusztított itt a tűz, ami miatt gyakorlatilag a teljes Terrateig falut evakuálták akkor. Hatalmas szélvihar tombolt, ami nagyon megnehezítette az oltást, derült ki helyi újságok tudósításaiból. Emberéletet a tűz nem követelt, de keletkeztek károk épületekben, és a természeti kár hatalmas. Márta! Mostanra az élet újraindult. Sok kerékpáros csapat kirándul erre, jönnek idősebbek e-bike-okon és fiatalok, akik még izomból tekernek fel a meredeken. A dombtetőn elérem a Font del Pla de les Fontetes pihenőhelyet, ami igazán kellemes. A környékére már csomó fát is ültettek. A forrás után azt az utat választom, ami eleinte egy hegyi ösvényen haladva kanyarodik vissza a falu felé. Van az embernek az a hegycsúcs érzése, ami szerintem csak egyedül, szavak nélkül élhető át igazán. Amikor fent vagy a hegyen, és lenézel, minden hatalmas körülötted, és hirtelen megérzed, hogy milyen kicsi vagy, ami valahogy mégis jó érzés. Ezt én itt éreztem először Spanyolországban.